Na, jól van. Akkor azt hiszem mindenki látja, hirdessünk itt akkor eredményt. Akkor hány induló volt? összesen? Hát ha két nyulambulamat nem számoljuk. Valami 23, nem? Ja, már nem. Hol van? Vagy nem? Az jó. 23, igen. 23 indulónk volt a mai este. És akkor a döntőben 8. helyen végzett Pap Tibor. Csak is ráállod, akkor te nem kapcsolod. Én nem állok ide, én Lacit fogom, hogy ne szaladjon. 7. helyen végzett Lőrincné Klári. 6. helyen végzett Basa Zoltán. Úgy látom, a 4., 5. helyen holt versenyünk lett a két székesfehérvári csoda játékosunk között. Tőgő Gábor és Tóth József végzett a 4., 5. helyen. Igazából hivatalosan a 180 a magasabb sorral a Gábor lenne elvileg, de itt most ez szerintem lemeccelitek egymás között. Köszönjük szépen. És akkor nincs 5. Hogy? Semmi. Ne zavarjál meg, így is elég nehéz a dolog. Na, 3. helyen végzett Szőlősi Krisztián. Honnan jött? Szintén székesfehérvár. Ó, Kobó tanítványok! Ez az. Zolit majd hívom, de informálom, hogy jó volt. Köszönöm szépen. Köszönöm. Én is köszönöm szépen, hogy itt voltatok. 2. helyezett lett Bocsi István Egerből. Szintén nemrégen kezdték ezt a kanyargurítós témát, és úgy látom egész jól megy már mostanra. István, kiadott a T-betű. Hoppá, elnézést kérek. Becézgette. Fogd meg a szádat! Mennyit csinál meg a pályán? Pont koszos volt a golyó. Meg kéne néha törölni. A golyó törölgette. Meg ő ki is kell pacolni néha a golyót. De hát... És az első helyezett lett Gajdos Kató. Gratulálunk, és külön öröm, hogy egy hölgy érkezett, hogy ugye. És igazából még lenne egy-egy legmagasabb sor, férfi és női témában. Azt hiszem, hogy a nőit egyértelműen a Marietta nyerte. 2.30 valamelyik. 2.32-vel, majd azt akkor átadom neki, és azt hiszem, hogy a Zoli nyerte, Kassa Zoltán az legmagasabb sort a férfiak között. Gratulálunk! Köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt volt, és remélem, hogy legközelebb is tarthatunk valami hasonló kis rendezvényt, hogyha mindenkinek tetszett. Bármiféle javaslatot, véleményt szívesen veszek, hogy tehetnénk még jobb a ilyen kis versenyeket. Mindenkinek köszönöm még egyszer. Jó, nincs. Hány igen való?